Megérkezett 60-ba az elmúlt évek egyik legdinamikusabban fejlődő autócsaládja, a Hyundai. Minden kategóriában vadonatúj fejlesztésekkel léptek piacra, melyek közül minden vásárló megtalálja az igényeinek megfelelő autót. A Hyundai számos szakmai elismerést kapott az elmúlt évben. Németországban a legmegbízhatóbb márkának választották. Az autókra 5 év garanciát kínálnak, kilométerkorlátozás nélkül. A Prémium Autóház frissen megnyílt szalonjában kipróbálhatják és megvásárolhatják a fiatalos, dizájnos modelleket. Kárász Róbert régóta kedveli a Hyundai autókat, a legújabb i40-est 60-ban próbálta ki a népszerű műsorvezető. Én azt érzem, hogy amikor az ember beül mondjuk a Hyundai-nak így a legújabb modelljébe, az i40-ben, akkor mindig egy férfi szerintem mindig valami hasonlatot keres, hogy most hova került. Az embernek az az érzése, hogy most minthogyha egy ilyen pilóta fülkében lenne, mert látványban, kivitelezésben van olyan fantasztikus fény, forma játékot szereltek be a dél-koreaiak ebbe az autóba, ami szerintem abszolút ritkaság számba megy. Én az életem során körülbelül olyan 12 féle márkát vezettem eddig, meg használtam autóban, de azt gondolom, hogy ilyen, tényleg mondhatom azt, hogy élményben már régen volt részem. Gyönyörű, nagyon jól megy, magabiztos, jól fekszik az úton, szerintem minden olyan paraméterrel és tulajdonsággal rendelkezik ez az i40, amivel 2011-ben, vagy a jövőben, akár 2012-ben egy autónak rendelkeznie kell. A vezető számára minden fontos információ megjelenik a műszerfalon. Hát bizony, nehéz betelni a tökéletességet sugárzó újításokkal és márkajellemzőkkel, de így jártunk mi is, az erő, a dinamizmus és a formavilág egységes harmóniájával. A sofőr számára ez rendkívül fontos, főleg, hogyha valaki sokat vezet, akkor így minden kézre álljon. Azért nagyon el lehet fáradni, hogyha az embernek vannak ilyen nagyobb holtjátékai, de itt a sebességváltó, az elektromos kézifék minden kézre áll. Jó a kormány, nincs benne ugye természetesen holtjáték, pont akkora, amekkora kell, pont úgy áll, ahogy kell, és tényleg a kormányról ráadásul mindent lehet irányítani, fűtést, tempomatot, zenét, mindent benne van. Nagyon jó választás volt. Az ideális autó megtalálása tehát biztosan nem okoz nehézséget a 60-i Hyundai szalonban, hiszen Kárász Róbertnek is sikerült. Legfeljebb csak a színválasztásban lehetünk bizonytalanok, a minőségben és a formavilágban viszont a tévedés kizárt. A Hyundai a Rinkámán út 3 szám alatt várja Önöket, szakszerű kiszolgálással és népszerű automodellekkel. Legyen a vendégünk!